Országos Erdészeti Egyesület, ami az egyik legrégebbi civil szervezet Magyarországon, 156. vándorgyűlését rendezzük Nyíregyházán. Ez egy 160 éves egyesület egyébként. Gyakorlatilag az erdész szakma minden képviselője, állami és magánerdőgazdálkodók, szakigazgatás, természetvédelemben dolgozó erdész kollégák gyűlnek ilyenkor össze az ország gyakorlatilag minden pontjáról, de büszkén mondhatjuk, hogy a Kárpát-medencéből, hiszen Erdélyből, Vajdaságból, Felvidékből is várunk vendégeket. Én erdőmérnök vagyok, az Alföldről vagyok, Bács-Kiskun megyéből, és hát azért tartom fontosnak, mert gyakorlatilag ez az ország egyik olyan seregszemléje, ami ugye most már 150-valanyadik alkalommal létrejön, és itt ez egy igazi erdész találkozó, ahol egyrészt a kollégákkal találkozunk, másrészt pedig nyilván megismerjük az adott térségnek a jellemzőit, és kicsit beszélgetünk a szakmánk jövőjéről, jelenéről. A Nyírerdő egy olyan szempontból érdekes társaság, ahol mindenféle erdőtípus van, és nagyon sok mindennel meg kell, hogy birkózzanak, és emellett hát nyilván ismerjük a vadgazdálkodásnak a hihetetlen világhírű színvonalát, és az a kettő együtt egy viszonylag nehezen kezelhető dolog, amit egyébként ügyesen csinálnak a kollégák. Az Erdészeti Egyesület éves nagy vándorgyűlése minden évben az erdész társadalom legnagyobb összejövetele. Nagyon jó lehetőség az elmúlt időszak, vagy éppen az előttünk álló kihívásoknak a megvitatására, a megbeszélésére, és természetesen baráti találkozásoknak is egy nagyon jó színtere. Én azt gondolom, hogy a jelen rohamléptekben változó világban ez jelenti mind a klimatikus viszonyokat, környezeti viszonyokat, mind pedig a társadalmi viszonyoknak az átalakulását. Soha nem volt nagyobb apropója ennek az összejövetelnek, hiszen egyrészt úgy gondolom, hogy egy nagy paradigmaváltás közepén van az erdész szakma. Értékelnünk kell, hogy honnét indultunk, hol tartunk most ebben a paradigmaváltásban, és természetesen én azt gondolom, hogy az egész szakma érdeklődéssel várja az új szakmai irányoknak a kijelölését, amihez majd az erdész szakmának tudásával, a tapasztalataival hozzá kell járulni a jövőben. Az a célunk ebben a szemléletváltozásban, hogy csökkentsük a klíma hatásait, azaz olyan erdőket segítsünk túlélni, együtt élni ebben a klímaváltozással, amelyek eregyesebbek, a biodiverzitás sokkal jobb, több vizet tartanak meg, a mikroklíma megtartása is erős, a víz megtartás. Szóval egy nagyon holisztikus megközelítést kér most már a szakmánktól az, hogy hogyan nézzünk rá az erdőkre. És akkor még nem beszéltem arról, hogy most már a tudomány olyan segítséget tud nyújtani nekünk, ami a drónokon keresztül gépi szemmel, mesterséges intelligenciával olvassa az erdő tulajdonság változásait, amit be tudunk építeni a mindennapi gyakorlatba. Úgyhogy ezeket meg kell tanulni, és ugyanolyan szívvel, ugyanolyan erővel, de kicsit más szemmel kell néznünk az erdeinkre. Úgy élni, mint a fák. Ratkó József, a térség költőjének egy verscíme lett idei vándorgyűlésünk mottója. Úgy élni, mint a fák. Mi erdészek napról napra azért dolgozunk, hogy ezt az üzenetet is fenntartsuk a jövő nemzedékek számára. Ennek a hivatástudatnak is köszönhető, hogy már 156. alkalommal ünnepel együtt az idén 160 éves Országos Erdészeti Egyesület vándorgyűlése. A magyar erdők szeretetén és a fenntarthatóság igényén alapuló szakmánkat, az egységes kárpát-medencei erdész társadalmat is ünnepeljük ma. Nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a Nyírerdő ZRT nevében 156. vándorgyűlésünkön. Sós Gyula, a debreceni AS igazgatója azt mondta egyszer nekem, a mi munkánk szolgálat. Szolgáljuk az erdőt és szolgáljuk az embereket. Legyen az ügyfél, egyszerű erdőjáró vagy érdeklődő. Mi ennek szellemében igyekszünk dolgozni a mai napig. Szolgáljuk az erdőt, óvjuk,
igyekszünk gyarapítani azt, amit ránk bíztak. Tesszük ezt annak ellenére, hogy a nehézségeink szaporodnak, a klímaváltozás ismert hatásairól, ha nem is beszélek, keleti határainkon mindig újabb nem várt vendég érkezik, gondolhatunk a veszettségre, az afrikai sertéspestisre, vagy legújabban a kőris karcsú zöld ízbogár megjelenésére. És szolgáljuk az embert is, állami erdőgazdálkodóként elsősorban a tulajdonos akaratát végrehajtva. Részt veszünk a nagy állami projektekben, a közmunka, a szociális tűzifa feladatokban, de kiszolgáljuk az 1-2 köbméteres kisvevőket is, és ellátjuk fával a fafeldolgozó üzemeket is. Üzemeltetjük erdeiskoláinkat, kirándulóhelyeinket, igyekszünk úgy dolgozni, hogy a hangos kisebbségnek is tetszen a munkánk, mert csak a csendes többség legyen velünk elégedett. Azt kívánom önöknek, hogy érezzék jó magukat nálunk ez alatt a 2 nap alatt, szerezzenek új ismereteket, ápolják a régi barátságokat, és jöjjenek vissza hozzánk majd családtagjaikkal is. Köszönöm, hogy meghallgattak, jó szerencsét, üdv az erdésznek! Az önkormányzatnak a Nyírerdővel folyamatos és több projektet tartalmazó kapcsolata van. Most az egyik projektünk épp arról szól, hogy hosszú távon hogy lehet biztosítani a klímaváltozás után és a talajvíz csökkenés mellett az erdő meglétét. Nyíregyháza híres arról, és a nyírség is, hogy örömmel fogadja az ide látogatókat, van egy sajátos egyéni vendégszeretet, remélem ebben részesülnek mindannyian. Azt kívánom, érezzék jól magukat. Szükség van a teljes magyar erdőgazdálkodási ágazat formális újrakeretezésére. Az erdők ügye a gazdálkodási fókuszú agrártárcától ezért került át a természeti értékek megőrzéséért és gyarapításáért felelős tárcához. Személyes küldetésemnek tekintem a formális keretek élő tartalommal való megtöltését. A magyar erdészek által jól ismert és alkalmazott, az erdők 3-as funkciójáról alkotott koncepció alapvetően megtartható, de új prioritásokra van szükség. Az első év mindenképpen az erdők védelmi funkciója vált, azon belül is a klímavédelem, amely új gyakorlatokat követel meg az erdőtervezésben és az erdők kezelésében egyaránt. Ehhez kapcsolódik az ökológiai, a természetvédelmi értékek megőrzése, hiszen a biodiverzitás növelése a klímaváltozás kihívásaira adott legfontosabb válasz. A fontossági során második helyén állnak a társadalomnak nyújtott közvetlen szolgáltatások, azaz az erdők közjóléti szociális funkciói. És a harmadik nem elfelejtve, de az első 2 érdekeinek szolgálatába állítva maga a gazdasági funkció. Az erdő közügy. Az erdők ügye szorosan összekapcsolódik a társadalommal. Az erdőben zajló folyamatoknak, munkáknak, legyenek azok természetvédelmi vagy gazdasági célú tevékenységek, transzparenseknek kell lenniük. Mert a magyar erdők ügye az emberekre, a magyar társadalomra tartozik. Fontos, az erdészek nem kufárok, hanem az erdők bonyolult ökoszisztémájának értő szakemberei. Ehhez azonban keretfeltételeknek is változniuk kell. Nem várhatunk hosszú távú ökológiai teljesítményt olyan intézményektől, amelyeket rövid távú gazdasági eredmények alapján értékelünk. Nem várhatjuk a társadalmi hasznok finanszírozását olyan gazdálkodótól, aki egyedül a faanyag bevételére támaszkodik. Ezért partnerséget ajánlok az Országos Erdészeti Egyesületnek és a teljes magyar erdésztársadalomnak. Nyílt, őszinte szakmai párbeszédet szeretnék. Olyan együttműködést, amelyben a célokról egyenesen beszélünk, a megvalósítás során pedig támaszkodunk a kutatásra, a gyakorlati tapasztalatra és a helyi adottságokra. Vajdaság, nyírség, Szatmár-Bereg erdei tanúsítják, mire képesek az erdészek, nemzedékek egymásra épülő munkájával. Korábbi nyírségi vándorgyűléseinket 1970-ben és 2001-ben Tisza árvizeit tematizálták, most pedig az évszázad asszája sanyargat minket, a világ erősen változik körülöttünk. Egyesületünk 160 éves.
1866 óta szolgáljuk a magyar erdőket. Fejet hajtunk elődeink előtt. Selmecig visszanyúlva gondozzuk emlékezetük minden vonatkozását. A szellemiségük ma is kötelez. Tudásunkat ápolni, gyarapítani és örökíteni kell, átjárva a társtudományok felé, előre tekintve, egyenes gerincsel és összefogással. Mandátuma végén járó elnökségünk arszpoetikája is jelmondatunkat idézi. Szakértelem, erkölcs és összetartozás. 100 év alatt megdupláztuk a magyar erdők területét. Mára 2 millió hektárnál is több erdő az ország területének 5/5-ét borítja, az Unióban ez az arány 40%. Ezért nálunk minden, az erdőkkel kapcsolatos anyagi és immateriális társadalmi igény arányosan kisebb területre összpontosul. Erdeink minősége bizonyítja, hogy erdészelődeink jól végezték munkájukat. A jövő erdeit nem lehet kizárólag a múlt tapasztalataira építve megőrizni. Szükségünk van a hagyományra, amely megtart bennünket, de szükségünk van a kutatásra, az innovációra és az új tudásra is, hogy választ tudjunk adni a változó környezeti kihívásokra. A tudást őrizni, a tudást teremteni, a tudást átadni kell a következő generációknak. Az erdő megtanít bennünket arra, hogy a jelenben végzett munka felelőssége jelenti a jövőt. Hiszek abban, hogy az erdőgazdálkodásnak, a természetvédelemnek és a vadgazdálkodásnak egymást kiegészítve kell működnie. Hogy ez a 3 terület csak együtt képes választ adni az előttünk álló kihívásokra. Éppen ezért olyan szervezeti megoldással tudok azonosulni, ami az egységet erősíti, és az erdőügynek a kormányzati döntéshozatalban is jelentőségehez méltó súlyt biztosít. A vándorgyűlést idős és fiatal résztvevő egyaránt izgatottan várja. Ez a rendezvény évről évre lehetőséget biztosít szakmai vagy épp kötetlen beszélgetésekre, a régi barátok találkozására, és ami talán a legfontosabb, új kapcsolatok kialakítására is. Emellett pedig az sem utolsó szempont, hogy újabb és újabb tájakra juthatunk el, megismerve és megtapasztalva a magyar erdők és persze a magyar erdészek sokszínűségét is. Fontosnak tartom, hogy legyenek céljaink a szakmában, amelyben segítségünkre szolgálnak az idősebbektől szerzett tapasztalatok, tanácsok és az alázat. Az egyesületi kitüntetések átadása következik. Tisztelt ünnepi közgyűlés! Egyesületünk életében és tevékenységei között az arra érdemes tagok kitüntetése kiemelt ünnepnek számít. A kitüntetések odaítélését a díjbizottság által lebonyolított országos jelölési folyamat, majd végül egyesületünk küldött gyűlése általi szavazás előzte meg. Kitüntetettek kollégáinkra legyünk büszkék, példájuk hasson ösztönzőleg mindannyiunk számára. Az örökös tagsági díszoklevél átadása következik. Egy ilyen elismerést, ha más nem, és legalább részben utólag próbál az ember megszolgálni. Ugye, bár az oklevélre nyilván az én nevem van ráírva, de azért mindenképpen meg kell jegyezzem, hogy ennek az elismerésnek vannak más részvényese is. Például az az úrhölgy, aki itt fehér blúzban mellettem állt, és aki hosszú évtizedeken keresztül nem mindig angyali mosollyal az arcán, de elfogadta azt, hogy a szakmai tevékenységem és a szakmai közéleti tevékenységem sok esetben a családi feladatok és a háztartási munka rovására ment. De ugyanígy köszönetet kellett mondjak a mindenkori munkahelyemnek, alapvetően Erdészeti Tudományos Intézet és Soproni Egyetem, ahol annak a munkának a feltételei biztosítottak voltak, amit én végeztem, és talán amik valahogy ebben az elismerésben is visszatükröződnek. Ugyanígy köszönetet kell mondjak a mindenkori szakmai főhatóságnak, aki a munkámat, illetve munkánkat támogatta a lehetőségek szerint, és az egész erdész társadalomnak, mert most már bő 40 éves pályafutásom során ugye nagyon sokfelé jártam, nagyon sokféle helyen, nagyon sokféle segítséget kaptunk, mert nem csak rólam van szó itt, hanem a
a kollégáinkról is, és nagyon köszönöm azoknak a nem erdész kutató kollégáknak, biológusok, ökológusok, botanikus, zoológus, akikkel a hosszú beszélgetések, néha egy-egy pohár vagy kettő mellett formálták a világképemet. Bedő Albert emlékérmet vehet át az Országos Erdészeti Egyesület Dekret József emlékérmet adományoz Dankó István erdésztechnikus részéről. Gondolom, hogy a jelenlévők is szeretettel fognak emlékezni mindarra, amit a mai 2026-os vándorgyűlésen a Nyírségenben megtapasztaltak. Isten éltesse az Egyesületet, Isten éltesse a jelenlévőket, Isten éltesse jó egészségben hozzátartozóinkat. Üdv az erdésznek, jó szerencsét, kedves barátaim, egészségetekre!